2020-ra közvetlen autópálya kapcsolat épül Eger és az M3-as stráda között. Ezzel az egriek és az Eger környékiek régi álma teljesül. A kétszer kétsávos autóutat az eredeti terveknek megfelelően építik. Az északi szakasz 2018 őszére készül el. Dr. Homolya Róbert, a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium közlekedés politikáért felelős államtitkára az alapkőletételen hangsúlyozta, a 2020-ig három szakaszban megépülő gyorsforgalmi út mérföldkő a Hevesi megyeszékhely életében, melyre 20 éve várnak a helyiek. Eger a harmadik leglátogatottabb turisztikai célpont Magyarországon, és azt gondolom, hogy komoly iparral is jelentkezik itt az elmúlt évek fejlesztésének megfelelően, illetve ennek ez eredményeképpen, hogy azt gondolom, hogy ez a fejlődés és ez a lendület, ez továbbra is ki fog tartani, és tovább fogja vinni Egert. Nyitrai Zsolt, Eger és térsége országgyűlési képviselője az alapkőletételen hangsúlyozta, az M25 előrelépés az egriek életében, mely segíti a családokat, a gazdaságot és a turizmust. Jelentősen akár 15-20 perccel is lerövidíti a Budapest-Eger, Eger-Budapest távolságot. Nem is beszélve az utazás biztonságáról és minőségéről, a környező települések tehermentesítéséről. Az M25-ös Egert az autópályával összekötő útról papírunk van, Orbán Viktor, Magyarország miniszterelnöke írta alá. Habis László polgármester elmondta, az M25-ös út kapcsán indított petíciót sok ezren támogatták a lakosság részéről. Kifejezték, hogy az eredeti tervek szerint szeretnék, ha megvalósulna a kivitelezés. Nem szabad szükségmegoldásokba belemennünk, hiszen a kormány célja is az volt, hogy minden megyeszékhelyet bekapcsoljon a gyorsforgalmi úthálózatba, nem körforgalmakkal, nem szükségmegoldásokkal, nem szűkítés, hanem egy hibátlan, nagyszerű műszaki megoldással. Nagy Róbert, a Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő ZRT vezérigazgatói elmondta, már 2016-ra elkészültek a végleges tervek, és elkezdődött a szükséges engedélyek beszerzése. Pajtó Gábor Heves megye kormány megbízottja hozzátette, minden esetben határidőre születtek meg a hatósági döntések, így elkezdődhet a kivitelezés az eredeti tervek alapján, mely késedelem nélkül fog elkészülni.